Mindent imádunk, ami olasz, ezért is választottuk a Pillow pelusokat, Olaszország egyik vezető pelenka márkáját. És ha már érkezett a csomag, itt az ideje, hogy rendbe tegyük a pelenkázót. Amikor várandós voltam, mindig elképzeltem, hogy majd milyen lesz egy napunk a babával. Hát nagyon nem olyan lesz. Én nem gondoltam, hogy ennyit fogok folyamatosan takarítani meg pelenkázni. Az elején kb. Non-stop pelenkáztam, most már azért kevesebbet, és szépen össze is szoktunk, meg megvannak a jó technikák. És ez idő alatt arra is rájöttem, hogy nem mindegy ám, hogy milyen pelusokat használunk. A Pillow pelusok nagyon jól tartják a nedvességet, és egyáltalán nem irritálják a kisbabám bőrét. A pelenkázás most már a mindennapjaink része, és egyáltalán nem maceraként gondolok rá, hanem inkább egy kis közös rituálé. Közben énekelni, mondókázni, hülyéskedni és nevetgélni szoktunk. Minden egyes pelenkacsere egy közös pillanat a kisbabámmal. És most, hogy végre rendbe raktam, egy még nagyobb élmény lesz.